Sás Endrét, a honi kisállattartás dohányjét kérdezzük új szerzeményéről. Kérem szépen, ez nem is kisállat, ez valóságos tavi szörny. Hogy embere vagy állat, azt még nem tudom eldönteni, de úgy tud beszélni néha, de csak úgy makog. Jött így hozzám, úgyhogy beszerzési áron sikerült rá szert tennem. Jött a lábból. Honnan került önhöz ez az állat? Mondom, hogy a lábból jött, de nem állat, na azt is mondtam egyszer. Ezt még nem eldöntötték, nem vittük még a antropológushoz, de nagyon barátságos egy szerzet, most is ott hesszel a köven. Szereztem hozzá rabszolgát is, azzal tartjuk így együtt. Igénytelen jószág egyébként, mert valamit magyarázott nekem a státustörvényről, amikor idejött a szerencsétlen, attól volt megijedve. Néha egy kicsit úgy elkanászosodik, akkor ugrabugrál, el szokott szögdösni, meg néha így ugrál, így a nők előtt így szokott így ugrálni, tisztára meg van bolondulva olyankor. Lehetséges, hogy rájön valami ilyesmi, biztos a tavasztól, vagy az ősztől, vagy a nyártól, vagy valamelyik évszaktól, mert mindegyikbe csinálja. Így el van. Keveset piszkít, hála a jó Istennek, úgyhogy megbarátkozott a teknősökkel, néha egy-egy halat elkap. Majd várj egy picit, várj. Kis kezedet vedd el, mancsodat vedd el, hiszem. Dezsőkém, akkor vigyük, úsztassuk meg a csávót. Gyere! Hanyi, hopp! Hopp, gyere! Gyere! Na. Sás úr, milyen a természetje ennek az állatnak? Jobb ára szelíd, egy kicsit néha makrancos szokott lenni, de úgy egyéb iránt úgy bírja a gyűrődést. Ja, fürödni meg különösen szeret, meg úszni. Úszni, csak utána a mocskos mindig így bekoszolja magát. Fürödjél, megmocni, kis búrádat, lábacskádat rendesen fürödjél lefelé. Úgy mi, ügyes, na, azaz. Tehát Sás úr, ez egy ember? De esze ágában sincs embernek lenni. Ő maga mondta nekem, hogy lápi szörny. Hát mondom, onnan jött a hanságba. Egyébként az ember nem tud olyan szavakat kimondani, hogy státustörvény. Ő maga mondta. Lemosta magáról a kosz, nézze már meg! De utána hónap meg megint bekoszolja magát a mocskos féreg. Hát 3 sor foga van neki, mondom, itten elől a szájába. Hát úgy eszi a teknős békát, mint a krokodílus, amikor elharapja az embernek a lábát, komolyan mondom. Gyerünk, Dezsőkém, húztassuk meg a csávót. Nem tudom, a nézőknek mi a véleményed, de nekem ez annyira ember. Annyira ember.